Delosperma Sandella Redet szeretném bemutatni, most ősz eleje van, ilyenkor már kevésbé virágzanak, ugye inkább főleg nyáron hozzák a virágaikat, nagyon szépen áttelelnek ezek a delospermák, jellemzően ilyen árokpartokra, utcafrontokra, előkerteknek a talajtakarására lehet használni. Hát vidéken, ahol van, én egyszer a Mátrába autóztam egy kis falun keresztül, és ott megláttam egy ilyen árokpartot befutatva delospermával, hát egészen-egészen elképesztő. Ez a Sandella Rednek pedig hát ugye ilyen nagyon szép pirosas virágai vannak, ilyen kis lila torokkal, meg ugye a sárga porzók, ugye egészen-egészen elképesztő. Ugye így néz ki gyakorlatilag egy növény, kertészetemből ugye amit megrendel, az ugye ilyen nagyon szépen begyökeresedett növényállomány, és akkor azt szoktam mondani, hogy ha azt szeretnénk, hogy egy év alatt, tehát mondjuk egy őszi vagy tavaszi ültetés esetén nyáron már nagyon szépen fedje a talajt, ahhoz négyzetméterenként ilyen 3-4-et érdemes ültetni ebből a Sandella Redből, és akkor gyakorlatilag abban az évben már nagyon szépen beteríti a talajt, de következő évben már egyáltalán nem látszik a talajfelszín, nem kell gyomlálni, nem fog kiszáradni a talaj felső rétege. Ide a delospermák közé be lehet ültetni nyugodtan rózsákat, itt kortaderriák vannak mellettem, echinácéjékat, tényleg bármit gyakorlatilag, monardákat például, tényleg bármit a világon, ez talajtakarónak tökéletes tűzőnapra, fantasztikus a fagytűrése, tökéletesen egy Magyarországra való talajtakaró évelő növény.